Tóth Anna református lelkipásztor vagyok, a Sepsi Református Egyházmegye Nőszövetségének az elnöke. 2014. július 10-én itt lesz a mi városunkban, Sepsiszentgyörgyön a Református Világtalálkozónak a záró rendezvénye. Erre az alkalomra nagyon nagy örömmel és sok izgalommal készül megmutatni magát, szolgálatát, tevékenységét a székelyföldi Református Egyházmegyéknek a nőszövetségei. A július 10-i nagy sokadalom napján, az ünnepség napján a székelyföldi Református Egyházmegyék nőszövetségei egy kiállító és árusítással egybekötött standal lesznek jelen, ahová szeretettel várjuk az érdeklődőket. Ezeken az asztalokon meg tudják nézni mindazokat a kézműves munkákat, termékeket, amit az itt élő asszonyok jótékonysági céllal eladásra készítenek, hogy majd abból másokon segítsenek azoknak a bevételéből. Szeretettel várunk mindenkit, hogy látogassák meg a mi sátorunkat. A Diakónia Keresztény Alapítvány házi beteggondozó szolgálatának a vezetőjeként pedig hívogatunk mindenkit július 10-én Sepsiszentgyörgyön, a világtalálkozó zárórendezvényén, hogy sátorunkba ellátogatva megismerheti a Református Egyházkerület alapítványának, a Diakónia Keresztény Alapítványnak a tevékenységét, ingyen vérnyomásmérésen, vércukormérésen vehet részt, egészségügyi prevenciós felmérésen, és ezt az alkalmat is ajánljuk az érdeklődők figyelmébe.